és kagylókból kirakott több kilós fejdíszekben, jelmezekben. Ez a törzsi tánc kizárólag hölgyeknek. Magyarországon új törzsek ugyan régóta nem telepedtek le. A törzsi táncot azonban sokan már egy évtizede ropják, most még versenyt is rendeztek belőle. Koreográfia állítólag nincs, a ritmus az ősi világot idézi. Nézzük! Hagyományos törzsi tánc a Húsvét-szigeteken. És a törzs nélküli, de azért nagyon is profi magyar törzsi táncosok. Ez a tánc a hastánc őse. Van csípőrázás, hashullám, de azért ez mégsem ugyanaz. Ez tradicionális törzsi ruha, amely tulajdonképpen pomponokból és kagylókból áll. Ez egy olyan elem, amely a szerencsét jelenti. A több kilós jelmezben aztán indulhat a tánc, de szigorúan csak rögtönzéssel. Az előre betanult koreográfia itt tilos. Ő a főtáncos, aki megadja az irányt, a többiek követik, ha tudják. Ez hasonlítható ahhoz az érzéshez, amikor a matriarchális társadalmak voltak, a nőközpontú társadalmak voltak, amikor a nőknek még volt olyan szava, olyan szerepe egy családba, egy egységbe, ami akkor döntő volt. A táncosok azt mondják, hogy nem csak erősnek, hanem alkattól, kortól függetlenül szépnek is érzik magukat ettől az ősi tánctól.